Üdvözöllek, kedves YouTube-os látogató! Szilasi Katalin vagyok. Egy újabb könyvem megjelentetése előtt 2026. február 27-én ülök egy festmény mellett, melynek címe Maja. Az alkotója Bari Janó, roma festőművész. Ha már valaki rátévedt a YouTube oldalán a nevemmel jelzett irodalmi rendezvényekről készített videós felvételekre, akkor valamennyire képbe került, mivel is foglalkozom kedvtelésből. Ezek közül itt most kiemelem az országos ünnepi könyvhéthez kötődő történéseket, amelyeknek én is részese lehettem a megjelentetett könyveim bemutatásával. A könyvek tartalma műfaját tekintve változó. Vers, novella, kisregény. A kötetcímek megválasztása után törekedtem a tartalomhoz valamilyen formában illeszkedő arculatot adni a könyvnek. Ehhez segítséget kértem és kaptam a Szolnokon élő alkotóktól. Megkaptam festőművész, szobrászművész alkotásainak fényképmásolatát. Ezt kívánom folytatni az idei, a 2026. évi ünnepi könyvhétre tervezett újabb könyvem megjelentetésében is. Ennek apropóján ülök most itt a Maja előtt, mert ő lesz látható a Tört tükör című verseskötetem címoldalán. Rövid előzmény a korábbi ünnepi könyvhéten megjelent könyvekhez kötődő illusztrációkról. ...2019-ben Véges végtelen címmel jelent meg könyven, címoldalán Fazekas Magdolna, Munkácsi Mihály díjas szolnoki festőművész Öregember bottal című grafikája és 4 festménye a könyv beltartalmának téma szerinti illusztrációjaként. 2023-ban Áttetsző címmel jelent meg egy verses kötetem saját illusztrációval. 2024-ben megjelent a Csak a keresztig című könyvem, címoldalán Pogány Gábor Benő, Munkácsi Mihály díjas szobrászművész Filemon és Paucis című bronzszobra látható. Az egyes novellák előtt is található fényképváltozat 3 szoborról. 2025 Megöregedve című könyv, címoldalán Fazekas Magdolna, Munkácsi Mihály díjas festőművész Öregember című festménye látható. A 2026. évi ünnepi könyvhétre tervezett Tört tükör című könyvem címoldali illusztrációját Bari Janó Maja című festménye illusztrálja, természetesen az alkotó engedélyével. A festmény előzetes egyeztetést követően Bari Janó 2026 első napjaiban Szolnokon vonattal átutazva adta át Futtában néhány mondat kíséretében. Ezt a festményét alig egy évvel korábban ismertem meg az internet segítségével. Különleges, egyedi, egyéni stílusa olyan érzelmi attitűdöt sugárzott, amely rabul ejtett. Ez kell nekem leendő könyvem címoldalára, gondoltam, és ezért vettem fel a festőművésszel a kapcsolatot. Telefonon ugyan beszélgettünk már munkáiról,
de a festmény átadás átvételéig személyes találkozáson még nem kommunikáltunk. Szóba jött, hogy majd egyszer össze kéne jönni, beszélni a festményeiről. Külön kiemelte internetes összeismerkedésünkre alapozva, hogy szeretne magáról velem könyvet íratni. Aztán rövid időn belül összejött a találkozásunk Nőtincsen, ahová a művész nemrégen költözött. Bemutatta lakását, ami egyben a műterme is. A falakon és azok tövében, a padozaton egymás mellett lapult megszámlálhatatlan mennyiségűnek tűnő festménye. Mert elkészül a víz. Nevezik szűz hónak. Gyere, mert jön az autó. Az a címe ennek a képnek, hogy Őrző angyalaim. Én érzem, hogy én rám vigyáznak. És akkor itt is a feleségem, akkor itt átölelés, akkor akik még voltak úgy segítség, lelki segítség, azokat így. Tehát ezek élő emberek, létező, nem kitalácsi. Ezek vannak. És akkor Viont tettem, francia Viont kedvencem. Ez a kép is ugyan a családomról szól. Itt is a családom. Én Bika jegyű vagyok. A feleségem oroszlán jegyű, és hogy megmaradjon az egyetértés közöttünk, én vállaltam az oroszlán jegyet tőle, hogy ne bántsuk egymást. És itt jön a kétarcúsága, jön a fiatalság, és akkor Kali istennő, cigányoknak az istennője. Ez a Lánchídról van ide levéve nekem. Aztán úgy az életünkből, ahogy forgott az életünk, egy-egy kis jelenet. Volt, amikor bohócnak éreztem magam, csak ennyi jellemző. Első iskolás gyerekek, 50-en voltak körülbelül, így oda jöttek és elkezdték nézni, hogy miért nem mutatni ilyet, csak csendélet, nem a bók, semmit. Na mindegy, 2 lány, meg egy férfi, ott maradt a képnél, és jól mondom, de jó mondom, akkor beszélgethetünk egy kicsit a képről, meg tudom, hogy hogyne. Bibliai történeteket ismertek el, és Salóme név jötte már be nektek, vagy keresztelő Szent János, akiért táncolt, csak egy tánc volt, így tettem fel. És akkor Heródes király, és a bölcsek, oszlop, ami jelöli a nagyvilágnak a kapuját. Hallgat, ebben az iskolában fogok én tanítani. És akkor elkezdődött a műsor, és akkor bemutatkoztam nekik ott az asztalnál, igazgató minden ott ül, rendesen kamera. Kérdezem, ez 3 ember volt ott, és az egész osztálytól, hogy ki tud keresztelő Szent Jánosnak a dolgáról. Tegye fel a kezét. Roma iskola, felsőiskolások, 17-18 éves. Egy kezet se láttam feltétlenül. Na mondom, ha én itt iskolázunk, ez tovább erre eszembe jutott. Na minden mondom, köszönöm szépen, elég sokan jelentkeztetek, és akkor elmondtam. Nagyjából a történetet lassan-lassan azért úgy meg lehetne mindenkit tanítani, ha érdekli. Nem érdekli, nem tudsz vele mit kezdeni. Csak ugye ez már nem olyan korban, hogy 17 év, hanem ezt egész kiskortól, hogy már óvodás, iskolás, ezt a fajta szemléletet bele kell vinni a gyerekbe, hogy nem az, hogy most egy irányba, mert én ezt tartom jónak. Ez a feleségem tulajdonképpen a lányommal, és még mindig az oroszlán jegy, ami ilyen haragkeltő, vagy haragőrző, én itt megint vállalom, és akkor van a Bika jegyébe, és van a Bika,
ott alul van az orrába, akkor nekem, Meg mint Janónak, itt a gyerem a homlokomról, itt is van. Megpróbáld vezetni, de engem ne vezessen sehol. Én tudom az utam erre, megtanultam. Ha nem tudom, akkor tévedtem. De nem kell az, amit nem lehet átértékelni. Ha nincs mit értékelni, akkor nincs értékelni való benne a dologban. Hát akkor mi értelme van a felvetett témának? Ezt is meg kell figyelni, és akkor ahogy elhagytam Vácot, ennyire hiányzott nekem, Na ez is olyan. és a Váci ez remete. nekem, igen. És akkor ez a Szent Városom, és akkor ott van a Székesegyház fent, itt épületek a főtérről, és ahogy elképzeltem is, nem szembe vele, azért vagyok hátal vele, hogy annyira hiányzik, hogy nem megyek rá. Ez a képem művészetileg is, szerkezetében is kimerni állítani a világnak. Nekem Tehát ez nagyon művészetileg egy nagyon olyan, tetszett. itt van a kőkapu, ami nagyon híres, és egy angyal áll Igen, középen. igen. Itt laktam mellett. Ezt a képet De biztos, ez hogy nagyon jó. soha az életemben, soha nem szabad eladni. Tehát ezért nem nagyon adok el képeket, mert vagy magasáron adom oda, vagy pedig nem kell. Én nekem a könyvemben ahhoz a ciklushoz tartozik, hogy dilemma. Jó, Ugye? nagyon jó. Ugye, mert hát az arcán Nagyon jó. látszik. Na, ez nekem, ez megint, ez a két, a húsvéti szigeteken beszélnek egymáshoz azok a szobrok. Hát engem nagyon érdekel az univerzum maradványai rettentően, ami a művészetemhez tartozik, én utána járok. És az olyasmi örökölt szobroktól, én is szobor vagyok, de látó, és a lányommal. Az alkotó erő. Ide nagy erő kellett, mert utána néztem nagyon sok könyveknek. A húsvéti szigeteket felborítottam, mindent. Ha üzenni akarsz igazat, nézz utána, hogy mit akarsz üzenni. Ezek pedig üzenetek, az én képeim. Ez mind üzenet. Ez a kép, még erről egy kicsit, jó? Jó. Tehát én rájöttem, hogy nekem vannak benn fiókok, dobozok, mint Dalinak a jelképei. És ennek az a címe, hogy börtönből szabadult sas lelkem. Tehát ez én vagyok, Igen. és a feleség. Tehát sas lelkem. Oda vagyok, értetek, kell összehozni újra ezt a családot. És erről ők nem tudnak, ha tudnának, már együtt lennénk. Hát ezek a képek utána készültek mind. Egyébként nem így kezdődött, hanem így. Jaj, így áll. Ja, aha. Úgy kezdődött, csak Aha. nem akarom mindent, nem akartam. Nem, Csak persze, az én képeimet lehet forgatni elég sok helyre. Sőt, Igen. mikor így neki kezdek, rongyal, meg mit tudom én mivel, és akkor valamit belelátok, és kitalálok akkor egy még- frappáns címét, és a frappáns címnek a jelentőséget beleteszem a Igen. képbe. Igen. Nem nehéz, csak el kell tudni úgy odáig. Nem nehéz az út, csak el kell tudni viselni az utat. Ez tényleg így van, nem? Értem. Na, elvállalod a könyvemet, mert írod. Ilyen ember vagyok. Megírnám. Gondold meg. Az a bajom nekem, hogy alapvetően versíró vagyok, és tulajdonképpen a próza, abból több kötetem jelen már meg. De a próza az kimondottan úgynevezett kis próza. Én elsősorban a szépirodalmi részét próbálom megfogni, és nem annyira a hiteles. Tudom a szavaknak a hatványozódásának a dolga. Egyrészt 2 méter 10 centi a hajam, hát egy kincset azért úgy előhúzok neked, mert nem, hoppá, így jönnek elő, de hát földi fér tulajdonképpen, egy ilyen nagyon kisebb, nem tudom, siker. Na, Hál' Isten! gyere, Ellakom. egy. ugye húzott, jaj, de rossz meg. Nem tudom.
Nem tudom most ezeket. Van benne egy ilyen valami. Igen, Görcs, belement a Görcs. Mr. Görcs. Buksi kutyának is ilyen szőr. Puli kutyám van egy Neki puli vad lesz kutyám. most. Nincs gyereke? Nem, öreg már 15 éves. Akkor az már nem csinál. Éles sátrakat ide. Szívesen adnak. Elviszem. Hát, tudják, hogy legalább onnan elvenni a pénzt. Neki minden adja, és majd ki fogja mondani azt, hogy hát, hogy annak ennyiért adtuk, de én hozzám nem jutott el. Ja, igen. Na, ugye van ilyen? Rengeteg. Na, hogy Hát van az- még egy könyvet? Ezek Jó. versek. Nyugodtan filmet vett, fényképet már, jogi munkáim. Megvan nektek. Hát ez tulajdonképpen, ez a képem arról szól, hogy én nagy szerelembe jöttem a feleségemmel. És megtaláltuk tényleg a Szentírást, és foglalkoztunk vele, és azon belüli dolgokat is festettem. Ő 12 évig volt Jehova tanú, én nem szeretem ezeket a dolgokat, az ő dolga, sőt nagyobb ünnepekre elmentem vele, én sehová nem akarok tartozni, és mindenhová. Ja. Tehát, és a feleségem meg én majdnem minden festményen itt van. Ma most én találtam meg a Szentírást, és akkor ő, mint hőzanya ott mellett. És akkor ez a fiatalság. Változása Értem. közben a gonosz, aki leselkedik állandóan, ezt azért tettem be, hogy megtalálta az igazat, és ott van a csodák Aha, között. az Hogy személyben. én, mint egy bölcs, így, hát már tudok róla. Ezek itt kődarabok, mintha felemeltem volna ezt a Az nagy a követ, követ, látod, és akkor ott van ragadtam meg, alatta. ott van. És ha ki tudtam megoldani, de kidolgozni, meg más színeket, én már nem igen fogok ki az én stílusomból. Tehát annyira kialakult bennem, mintha színes lenne a kép, szerintem. Én legalábbis látom benne, van tér benne, helyett a figurákra tettem itt az elhelyezést jobban, hogy azért ne olyan legyen, hogy na, mennyire egymásra vannak dobálva. Igen. Nem, hát hogy egy Persze. rendszer kell a kép. Na, ez a képen, hát ez most nem régen, és akkor előveszek egy másik képemet nektek, amiről még akarok beszélni. Egy folytatás annak a képnek, amikor megismerkedtünk, én 34 éves voltam, a feleségem 16. 17 éveskor, úgy, ahogy megszületett, úgy ő rám felett. És itt van ő fiatalon, a fiatalsága. És most 16 éve nem láttam, nincs hír, 6 év után volt, tehát nem élünk együtt, Angliában élnek. És én még visszavárom, mert hallottam, hogy beteg, vissza kell jönni így az örömbe, hogy a szeretetemmel gyógyítsam meg. Gyógyítani. Most mondom ki nektek, van roma festészet, művészet. Rá lehet ismerni, hogy roma festette. Van. Stílusából, igen. Tehát Igen. kezdjük a naivitástól, Meg a amit elfogadott a világ, azok naív képeket, na azok az igazi képek, amikor még könyvet se olvasott és elkezd festeni. Az a kép. Én táborunkban van is. Először, mikor indult ez a művészet Magyarországon, valami 80-an voltunk a 80-as években. Akkor kerültem közéjük. Én addig nem romáztam, mert nekem már, én az underground világban voltam. A Fekete lyuk az a baráti körülmény, az a miénk volt. A tilos hazá, a bolsevita, nem a pénzért festettem, összeöntöttem mindent, kivetítettük, bőgött egy bassgitár, meg mit tudom én, mintha ide költözött volna Hollandiának ez az alvilág része. Olyan volt a Fekete lyuk. Romantikusra sikeredett ez a kiruccanás. Szálingózó hóeséssel induló, majd rendkívül heves hóesésre váltott időben jutottam el kísérő operatőrömmel, a magát olykor Váci Remeteként tituláló Bari Janóhoz. Nőtincs egyébként Nógrád megye délnyugati részén, Budapesttől 60 kilométerre, Váctól alig 20 kilométerre, a Dunakanyar magasságában,
de a Naszály-hegy másik oldalán, a Börzsöny-hegység és a Cserhát dombjainak ölelésében fekvő község. Az elképesztő beszédkészségű Janó bemutatta képeit, egyeseket külön is kiemelt. Beszélt világnézetéről, családi múltjáról, jelenéről, megélhetési, boldogulási nehézségeiről, kifogyhatatlannak tűnő optimizmussal és derűvel. Már korábban megemlítette, szeretné, ha könyvet írnék róla. Ennek megbeszélésére időhiány miatt most nem került sor. Annak a bizonyos könyvnek a jövőbeli sorsa függőben maradt. Nőtincsen, Bari Janó festőművész lakásán, ahová alig 2 héttel korábban költözött, ágya, festékei, ecsetei és festőállványa békés szimbiózisában élve, még nem teljesen berendezkedve, pontosítottuk a verses kötetemben illusztrációként megjelenő olajfestményeinek címét. Tehát a könyv címlapján Maja. 6 tematikusan csoportba gyűjtött versek illusztrációi, Nem a kis herceg, a fizikai falfestmény, a Szentírás megtalálása, Lelkem alvó ritmusa, Dali emlékére, és végül a Váci remete, amely önarckép. Annak reményében köszönök el önöktől, tisztelt érdeklődőktől, könyvbemutatóm előzetesével kapcsolatosan, hogy az itteni összeállításra ez év második felétől már múlt időbe ágyazva tekinthetünk vissza. Mert sikeresen bemutathatom majd a Törtükör című verseskötetemet a Szolnoki Versegi Ferenc könyvtárban, a 97. ünnepi könyvhéten 2026. júniusában, Majával és társaival együtt. Ha volna 2 életem, nem fájna semmi sem. Bár volna 2 életem, nevetnék mindenen. Ó, Istenem, miért nincs 2 életem? Úgy fáj, hogy nincs 2 életem.